felmerülő kérdés az, hogy hogyan tartjuk a cirkuszban az állatokat. Ezt nagyon sokszor megkérdezik tőlem, és örülök is ennek a kérdésnek. Nagyon sokat fejlődött a világ, és a cirkuszokban az állattartás is fejlődött. Éppen az állatvédők hatására nagyon sok újítást csináltunk annak érdekében, hogy az állatok jobb körülmények között éljenek a cirkuszban. Folyamatosan azon dolgozunk, hogy minél nagyobb kifutókat építsünk az állatoknak, minél kevesebbet tartózkodjanak a szállításkor a kocsijukban, és minél jobb körülményeket biztosítsunk nekik. Azt mondanám, hogy az állatokat szoktatni kell, nem is idomítani a cirkusz porondjához. A cirkuszban ugye folyamatosan foglalkozunk is velük, tehát van egy napi elfoglaltság az állatoknak, amit úgy gondolom, hogy sokkal intelligensebbek az állatok, mint az állatkertben. Minden állat más, minden állathoz alkalmazkodnunk kell, és minden állattól mást lehet elvárni. Például a zsiráfok már egy nagyon nagy dolog, hogy bejönnek a porondra, meg lehet simogatni őket, etetjük őket. Ugye most egy nagyon nagy szenzáció, hogy fel tudunk ülni a zsiráfnak a hátára, de egy zsiráftól nem várhatunk el olyan trükköket, mint egy elefánttól. Ez egy elefánt sokkal intelligensebb. Most 2016-ban be tudjuk mutatni a nagy álmomat, ami már gyerekkorom óta álmom, az, hogy egy zsiráfon lovagoljunk. Ez egy hatalmas dolog, hogy ez valóban sikerült elérni, és ez szoktatás, tehát ez rengeteg munka, ahogy szoktattuk az állatot, ugye először csak simogatjuk, utána egy könnyű kefével pucoljuk az állatot, az, hogy megszokja, tudja, hogy az embertől nem kell félnie. Kialakítottunk egy speciális nyerget, ezt is először csak oda tettük elé, hogy megszagolja, néhány napig mellé tettük, hogy lássa, hogy nem kell félni tőle, utána csak rátettük a hátára, néhány másodpercig levettük, és ezt ő szépen lassan megszokta, és most már ott tartunk, hogy ez semmiféle gondot nem okoz neki, most már bármikor fel lehet ülni a hátára, és most már ugye csak megfogom a feleségemet, és feldobom a hátára, mint egy lóra. Tehát ez egy hatalmas dolog, amire nagyon büszkék vagyunk. A lovakat azt ugye rendszeresen 8 hetente szoktuk körmölni. Annyira szelíd lett a zsiráf, hogy meg tudom fogni a lábát, felemelem, ráhelyezem erre a kis dobogóra, és minden hónapban tudom kezelni a lábát. Ezáltal az állat is a lábai sokkal egészségesebben nőnek, ugye, mert tudjuk kontrollálni, hogy valamelyik irányba jobban nő, abból többet kell reszelni vagy vágni.
A zsiráfok a nagy szerelmek, de a tradíciók és a hobbim a lovak mellett is van, ugyanis lovas akrobataként, még aktív artistaként is fellépek, és hát például Mosonmagyaraváron nagyon jó lehetőség arra, hogy a feleségemmel lovagolunk, éppen ahol ilyen nagy környezet van a természetben, el szoktunk menni az erdőben, vízpartra lovagolni. Azért készítjük ezeket a videókat is, hogy bemutassuk, hogy valóban milyen jó körülményeket tudunk biztosítani az állataink számára, ugyanis nagyon egy előítélet van a cirkuszos állatok ellen, és én azt mondom mindenkinek, hogy jöjjön el, nézzék meg, győződjönek meg a saját szemükkel róla, ne higgyenek bármiféle videóknak, amik az interneten terjednek. Minden szakmában vannak jók és rosszak, de nem kell beskatuljázni mindegyik cirkuszt, hogy rosszul tartják, ezeket ellenőrizni kell, ki kell jönni, nyugodtan jöhetnek állatorvosok, állatvédők, tárgykarokkal. Én örülök is, hogyha valaki jön és megnézi, és utána elégedetten távozik, hogy valóban itt nem csalódott, és a Magyar Nemzeti Cirkusz példát mutat a többi cirkusznak is, hogy jó körülmények között tartja az állatokat. A Magyar Nemzeti Cirkusz már azzal büszkélkedhet, hogy állatkerti körülményeket tud biztosítani az állatai számára.